Szép napot kívánok a kedves nézőhallgatóknak, kivételesen azaz immár nem Dunadudványból. Emlékeznek talán törzsnézőink arra, hogy a tavaly tavasszal egy 10 részes kis rádiós paródia sorozatot mutattam be próbából kísérletképpen. Hát most humor nélkül jön egy kis ráadás, ugyanis az történt, hogy az idén februárban bekövetkezett 60. születésnapom óta eltelt időszakban, na csak kimondtam, olyan mennyiségű érdeklődő, kedves és kevésbé kedves kérdést kaptam, hogy innentől kezdve arra gondoltam, hogy érdemes lesz ezt így hozzám méltóan, és azt hiszem, hogy a mi viszonyunkhoz méltóan is így pacekba őszintén egy az egyben megválaszolnom. Van aranyos, közvetlen, kedves, cikiző, mindenféle, úgyhogy lássunk hozzá, azt javaslom. Első kérdés, meghíztál, több kedves néző jelezte, sőt élőben is. Hát képzeljék el, az történt, hogy én nem zabálok, tehát semmi ilyesmi nincs. Jó, hát a zsíros kenyér az megvan olykor, mert ez szerintem nálunk ez egy ilyen hungarikum Magyarországon, és kell is, hogy legyen, mert nagyon egészséges egyébként. De tény, hogy a pandémia alatt, hát gyakorlatilag ültem, főleg az első időszakban, amikor nem lehetett sehova menni, otthon a kis íróasztalomnál dolgozgattam, rendezgettem a kis hagyatékomat, YouTube csatornámra vágtam a régi előadásteket, stb. Ez a lényeg az, hogy emellett viszont változatlan volt a kalória bevitel, tehát megvolt a kétszelet vajas kenyér reggelire, a normál ebéd, ugye pörkölt vagy bármi, hát én ilyen magyar konyhát kedvelem, nem vagyok egy ilyen zöld fűszeres emberke, és hát vacsorára is olykor valami, vagy ha zenekari próba volt, akkor pizza, vagy mit, hát tudják, hát ez azért manapság elkerülhetetlen, vagy például, hogyha meghívnak egy nagyon kedves falunapra, akkor ott, hogy eszik az ember jó ízűen a helybéliekkel valami olyan csodát, amiben Magyarország megint csak verhetetlen. Hát sajnos 8 darab kilogramm szaladt föl, úgyhogy ennek a ledolgozása folyamatban van. Én itt most ünnepélyesen hitet teszek emellett a fogyás mellett, és el is mondom önöknek, hogy bizony nagyon komolyan gondolom a fogyókúrát. 2 hete kezdtem el, de a mozgás az nagyon hiányzik. Hát megint csak olyan melók vannak, ugye jönnek 2 hetente a rádiókabarék mellette, egyéb dolgok, ülök az autóban rengeteget, úgyhogy valahogy kompenzálni kell, úgyhogy valószínűleg kerékpár lesz ennek a vége, mert azt nagyon szerettem gyerekkorom óta kerékpározni. Nem látunk a tévében, de a korosztályodat sem. Hát köszönjük szépen ezt a kérdést, és mondhatom ugyanezt Ihos József, Vak Szilvia, Éles István, stb. Korábban kedvelt emberek nevében. Hát kedves közönség, valamennyien élünk, létezünk és dolgozunk. Úgyhogy természetes folyamat az, mert ezt is mindig kérdezik tőlem, mit szólok a fiatalokhoz. Örülök nekik, hiszen mondom, természetes folyamat az, hogy jönnek az újak, akik aztán azt a bizonyos 20 évet tükrözik, amin belül ők felnőttek és humoristák lettek, ahol ők gyarapodtak agyilag is, ahol elkezdtek kinyílni, látni, értelmezni a körülöttük levő világot, természetesen, hogy az idősebb korosztály háttérbe szorul. Az azonban már nem természetes szerintem, hogy ugye csak 49 és 19, vagy ja, nem fordítva, bocsánat, 19-49 közötti korosztály létezik, a fölött a média szerint már nem senki, nem számít, holott pedig az 50 fölöttiek kezében van egy óriási tapasztalat a saját szakterületükön és az életpályájukon is, mármint a magánéletükre gondolok, valamint van egy csodálatos áldott humorérzék, amit egy nyugodtabb világból hoztak, ezt most nem a szocializmusra értem, hanem az évszámra, mindegy, hogy milyen társadalmi berendezkedésben él egy ország, ha lakói szeretik egymást, tisztelik, becsülik, elfogadják és segítik, akkor probléma ott nincsen. Erre gondoltam, hogy azért ez függetlenül, hogy kiuralkodott fölöttünk, azért az egy kis ember szintjén működött. Úgyhogy élünk, létezünk, ugyanazzal a hittel, elkötelezettséggel járjuk az országot, mint korábban. Én immár 40 éve, többiek talán még régebben, nem is tudom. Lényeg, hogy jelen pillanatban rádiókabaréban fordulok elő leggyakrabban, ajánlom mindenkinek nagyon szeretettel minden szombaton. Olyan 1 óra körül, ha jól emlékszem, jó ebédhez szólunk. Képzeljék el, megy tovább a Maksa híradó is, immár 3. esztendeje a rádiókabaréban, havonta egyet készítünk. Hát most már csak 3-an maradtunk a régi stábból, Aradi Tiborral és Varga Ferenc Józseffel. Szeretettel ajánlom, de Ihos Józsi is jelen van, írja a falugyűlést, a folyamatosan korábbi sikerszámait egy vadonatúj csapattal előadja.
személyesen, illetve Bak Szilvia, a Jolika révén szintén ott van, úgyhogy vagyunk, működünk, megyünk bárhova boldogan. Én ráadásul igyekszem azért kis televíziós szerepléseket is olykor-olykor megcsippenteni, kicsit megvillanni itt-ott-tamot, hát épp az említett Aradi Varga showban sikerült már háromszor is szerepelnem, és ez mindig nagyon-nagyon megtisztelő. Szívből örülök a sikerüknek, meg kell, hogy mondjam. Tudják, a mikorosztályunkat még megtanították örülni a mások sikerének, természetesen amennyiben mögötte van a munka, a tehetség, a szorgalom és az alázat. Nagyon tetszik a YouTube csatornád, de miért nem lehet hozzászólni az egyes feltöltött anyagokhoz? Megkaptam már ezt a kérdést korábban is, és hát nagyon egyszerű a válasz. Ez egy életmű csatorna lenne. Az én kis munkásságom 40 évet ölel fel immár, ahogy mondtam. Nem biztos, hogy olyanoknak a megjegyzései szükségesek olyan anyagok alá, amelyeket ők esetleg másképp értelmeznek, akik nem is éltek akkor, amikor ezek az anyagok születtek. Úgyhogy én arra gondoltam, hogy nem kell feltétlenül kommentálni mindent, élvezzük vagy ne élvezzük, nézzünk bele, nem tetszik, lépjünk tovább egy szó nélkül, anélkül, hogy az előadót vagy az illető anyagot minősítenénk. Nem biztos, hogy fennmaradtam volna 40 éven keresztül, ha annyira gáz lenne, amit csinálok. Úgyhogy erről röviden ennyit, tehát ezt inkább ilyenfajta hagyatéknak, életműnek, és egy kicsit a kikapcsolódás alternatív eszközének szánom ezt a bizonyos YouTube csatornát, nem azért, hogy én most itt véleményeket, kritikákat olvassak. Elkaptad-e a Covidot? Ha igen, hogyan vészelted át? Kérdezik. A harmadik hullámba sikerült belemásznom ezzel a dologgal, méghozzá egy zenekari tagomtól kaptam el, és hát mivel van egy lappangási idő, tudják, körülbelül nálam ez olyan egy hét volt, nem tudtam mire vélni, hogy mi az, éreztem ilyen előjeleket, de hát voltak már nekem máskor is ilyenek, úgyhogy nem tudtam, hogy mi lesz belőle. Így aztán sikeresen átadtam szüleimnek ezt a fertőzést. Hála jó Istennek, két oltásnak köszönhetően, akkor még ez tavaly novemberi történet, 4 nap alatt lezajlott nálam ez a dolog, de utána a visszaépülés, tehát az újra energetizálódás, az már hosszabb időt vett igénybe nálam is. Szüleim hál' Istennek szintén megúszták, de jóval tovább tartott, hát időskorukra való tekintettel ez az egész, úgyhogy szerencsésen túl vagyunk rajta, és hát remélem, hogy most már kis hazánk is rezisztensé válik végre ezzel a vírussal szemben. Minden vírus, vegyész voltam eredetileg, és vírusfőosztályon kezdtem el dolgozni annak idején. Minden vírus, ahogy mutálódik, úgy gyengül. Úgyhogy ezt tudjuk, nagy számok törvénye alapján ennek be kellett következnie. A kifutás ugye az volt kétséges, hogy mennyi idő alatt érjük el azt a mutáns verziót, ami már nem okoz komolyabb, vagy netán halálos megbetegedést. Tehát véleményem szerint ez már valahol itt tarthat. Adja jó Isten! Megleptél ezekkel a saját zeneszámokkal, szerzeményeiddel a YouTube-on. Én most hallottam először például a szintetizátor lemezedről is. Ledöbbentem. Hát ez nagyon kedves az illető kérdezőtől. Igen, az én másik életem a zene, és kevesen tudják, hogy én előbb voltam zenész, és aztán lettem humorista. Illetve az életemnek egy nagy palfogása volt, hogy elkezdtem ugyan profi zeneiskolában profin zenét tanulni, dob szakra természetesen jártam, de abba hagytam méghozzá azért, mert bejött a szolfézs. A szolfézs a zene matematikai része tulajdonképpen, és ez nekem annyira nem tetszett, ez a kottázásos, tudják, szóval ez nem. Én dobolni akartam, és valamilyen szintre el is jutottam aztán utána, amikor befejeztem, vagy abba hagytam ezt a zeneiskolát, autodidakta módon. Aztán, amikor bakancslistámat készítettem az 50. születésnapomra 49 évesen, első helyre ráírtam, miután kiesett vagy 20 év a dobolásból, hogy folytassam aktívan a dobolást, és elkerültem egy olyan tanárbácsihoz, aki nagyon édesen kezelte ezt a kérdést. Mondtam neki, hogy hát 20 éve nem doboltam, csak néha egy-egy alkalmi zenekarban, és hogy hát lát-e bennem fantáziát. Azt mondta, rendben van, elment a kis íróasztalához, és ugye beültetett a dobfelszerelés mögé, odahozott egy dobkottát, kinyitva a mellettem lévő kottaálvájára odatette, és azt mondta, hogy ezt a felső sort szeretném hallani.
Én ránéztem a kottára, és mondtam neki, hogy azt én is. Na, úgyhogy nem nevette el magát, hanem összecsukta a kottát, leült az egyik székre, a dobfelszereléssel szembe, ami mögött ültem, és azt mondta, akkor bármit szeretnék hallani. Hát én játszottam neki bármit, olyan is volt, úgyhogy a vége az, hogy azt mondta az Alika, ha ezt te komolyan veszed, 2 év alatt visszahozlak egy olyan szintre, hogy már bátran bevállalhass egy zenekart, úgyhogy így történt a dolog. A szintetizátorral viszont Jean-Michel Jarre fertőzött meg, még az Oxygen lemezével 78-ban, én már akkor éltem, képzeljék el. Úgyhogy a vége az lett, hogy egy kis hangstúdiót alakítottam ki otthonomban az egyik szobába. Ez 20 év termése, amit itt látnak most egy pillanatra a kedves nézők. Imádott hangszereim, el vannak avulva, úgy, ahogy vannak, talán az alsó kék szintetizátor nem még, mert azt Ákos is használja, de hát a többit már erősen, hiszen minden számítógéppen működik, én nem használok számítógépet, azaz csak ilyen rögzítésre, tehát így dalokat készíteni még nem. Viszont az eredmény az itt van, ez az a bizonyos szintetizátor lemez, ami megjelent, Széndioxid címmel, annak idején 2000-ben, és aztán követte, ugye utalva a Jean-Michel Jarre hasonló című lemezére, és aztán következett a Vulkán 2002-ben, amikor is kitört az Etna, és ugye ennek próbál, ennek a kitörésnek emléket állítani mind a két lemez, úgyhogy őrzök még pár példányt belőlük. Aki szereti Jean-Michel Jarre korai lemezeit, az nem fog csalódni, mert teljesen olyan mind a kettő stílusa, szándékosan hozzáteszem, de tényleg írtam paródiadalokat, sőt, épp az említett Maksa Rádióban is jó párat. Említetted a klubrádiós interjúban az UFO-s álmodat. Én hiszek az ilyesmiben, hallhatunk-e erről esetleg továbbiakat, egy kicsivel több infót. Szándékosan kerültem én ezt a dolgot a klubrádióban is, amikor volt ez a hosszabb beszélgetés március 16-án velünk. Pecsnik Mária Zita volt a másik partner. És ott ugye szóba került, hogy voltak ilyen tapasztalásaim, álmaim, mert hát nagyon jól tudjuk, hogy Pataki Attila is mit kapott, miben részesült. Akkor, amikor elkezdte ezeket az UFO-s dolgokat mondani, nem tudom, miben higgyek, az az igazság, kedves nézőközönség, mert hogy vannak pro és kontra is jelek. Úgyhogy én egy álmot láttam azon a bizonyos 1998 áprilisi éjszakán, ami azért érdekes számomra, mert egyrészt minden ott bekövetkezett részes stimmel, tehát abszolút helytálló volt az életem azon szakaszában, visszamenőleg és előremenőleg is. Úgyhogy volt egy jóslatszerű része, ami teljesen ledöbbentem, mert pont gondolkoztam, hogy merre tovább, illetve volt a múltammal kapcsolatosan egy pár tény, ami olyannyira tény volt, hogy hát jó, hát álmodhattam én azt, hiszen a saját életemről volt szó, hogy ezt egy idegen ember elmondja nyilvánvalóan, de valahogy a körítés az meg annyira misztikus volt, hogy hihetetlen. Hát tényleg csak a lényeg, így gyorsan összefoglalnám, nem untatván ezzel senkit. Azt álmodtam akkor, hogy én egy sarokházban nőttem fel Pesterzsébeten, és ugye a sarokháznak ráadásul hátul az udvar felé volt a kijárata, úgyhogy meg kellett kerülni az épületet ahhoz, hogy kijusson az ember az utcára. Tehát azt álmodtam, hogy jövök ki éjszaka, vagy akármilyen éjszaka, jövök ki a házból, kerülöm meg, megyek ki az utcára, és elindulok a sarok felé. És arra leszek figyelmes, hogy feltűnik szembe az útkeresztődés fölött a jobboldali sarkon 2 darab UFO, és lassan forogva ott áll. Az egyik egy ilyen rózsaszín volt, de ez ilyen nagyon szép rózsaszín, tehát nem ez a bugyi, hanem olyan, hát ilyen gyönyörűen ragyogó, olyan hihetetlenül telt fényű rózsaszín, a másik meg zöld, de ez a lézer zöld, ez a smaragd, egy az is gyönyörű szín, és egész lassan forogtak ott körbe, egymástól egy olyan 20-30 méterre. És úgyhogy Jézus Mária, mondom, ugyanebben a pillanatban feltűnt a sarokról egy ilyen embernek látszó, hát végül is az volt, mint kiderült, csak ilyen hibrid alak, és ilyen hosszú kabát volt rajta, és magasabb volt nálam, olyan, hát majdnem 2 méter lehetett azért. Ilyen összes haja volt, de ez a professzor fizurának hívják, tudják, mikor itt nincs, itt kopasz az ember, csak itt oldalt körbe van neki haja. És amikor közelebb ért, papírlapok voltak a kezében, ilyen normál A4-es papírlap, semmi különös. És amikor közelebb ért, akkor láttam, hogy ilyen nagyon nagy szeme van, tehát olyan érdekes, olyan zöldes, olyan egészen furcsa nagy szeme.
és rögtön megfogta a karomat, és azt mondta, ne ijedjek meg, ő földi ember, csak neki 10 éve rákban meghalt a felesége, azóta nekik szervez egy a szó szerint, és így fölfelé mutatott az UFO-kra, és hát mondom, Jézus Mária, és hát akkor most én nekem ehhez mi közöm, mi járatban? Erre azt mondta, várj egy pillanatot, majd a rózsaszín UFO-ból egy fénysugár, ami nem úgy terjedt, mint ahogy felkapcsoljuk a lámpát és világos lesz, hanem így fokozatosan jött felém, ez szintén olyan érdekes, mintha egy lézerfény lenne, de én egészen lassan érkezett, végigpásztázta a testemet, mint a szkenner. Leföl, és aztán ugyanúgy vissza is eltűnt. És erre azt mondta nekem, hogy megvizsgáltak téged, teljesen egészséges vagy, felejtsd el a pánikrohamaidat, előtte pánikbeteg voltam, ez elhangzott a riportban is, 5 éve keresztül killottam mindenféle ilyen borzalmas tünetekkel, aki benne van vagy benne volt, azt tudja, hogy ez milyen, egy ilyen vegetatív rohamok gyakorlatilag, ilyen izzadás, verejtékezés, szív fölmegy 200-ig, meg visszajön, meg Jézus, tragédia volt tényleg, agyhátgyulladásom volt 84-ben, és abból kaptam. És hogy ezeket felejtsem, mert aztán ez pszichésen rögzül egyébként, tehát az első két roham az még magától természetesen érkezik, kimerültségtől, bármi idegtől, hosszantartó stresszes állapottól jönnek ezek elő, de aztán az agy valahogy rögzíti ezeket a rohamokat, és előidézi többször, már kiváltó ok nélkül is, na ez a pánikbetegség. Úgyhogy mondta, hogy felejtsem ezeket a dolgaimat, és átadott 6 darab papírlapot, milyen A4-est. Azt mondja, hát ilyen UFO írással volt ilyen, mint az orosz ABC, olyasmi, ilyen krikszkrakszal. Teleíró az egész, forgattam, még arra emlékszem, hogy megfordítottam így is, mint a kínai írás, amit így lefelé kell, hogy itt tudom én. Lényeg, vagy nem japán, bocsánat, hiszem a japán írás ilyen. Lényeg, hogy mondta neki, hogy hát mondd el, hogy mik ezek, hát nem tudok így velük mit kezdeni, hát ilyen nyelven nem tudok, és akkor azt mondja, hogy teljesen egészséges vagy. Oké, nem akarom hosszúra húzni, a lényeg az, hogy az első 4 papírlapon azok ilyen saját karma, honnan jöttél, mi a feladatod, merre tovább, stb. Ezek ilyen magánéletbeli dolgok, nem sok jelentősége van, pláne ennyi év távlatából, akkori szituációkat elemezték, stb. Meg mondom hát ezt az életpályát, vagy hogy mondjam, feladatot, amire leszületünk valamennyien, mindenkinek van ilyen ugyanis. Az utolsó 2 oldal volt Isten igazából érdekes, ahol az egyiken egy ilyen fotószerűen, mintha egy légi felvétel lenne, és egy kanyargó folyó látszana, ilyen habzó, tehát olyan hegyi patak, vagy kisebb folyó látszott, de ilyen sárga volt a part mind a 2 oldalon. És olyan sok-sok olyan kis izé, ilyen kis, mint a buborék, olyasmi, mint ahogy a patak ugye jön le, és a turbulencia miatt generálódnak ezek a kis hullámtaréjok, amik olyan szépek, ezt látszott. Az utolsó lapon ugyanez látszott, de már közelről. És kiderült, hogy ez nem patak vagy folyó, hanem eszméletlen mennyiségű ember. És a sárga part az nem más, mint egy sivatag. A sivatagban rengeteg fekete turbános ember vonul, ez látszott ilyen 5-ös, 6-os, 8-as sorokban, nem tudom megmondani, én nem láttam náluk fegyvert, tehát nem feltétlenül katonákról beszélünk. És kérdeztem az illetőt, hogy ez mi? Mert hát ugye mi közöm hozzá, megint ez volt az alapállás, azt mondta, hogy ez a jövőtök, és meghatározza majd a következő évtizedeket, mondta ezt 98-ban. Hát nyilvánvalóan erről a migrációra utalt, úgyhogy nagyjából ennyi volt az álom. Volt még egy-két dolog, hát ilyen légszennyezéses föld jövője, meg ilyesmi. Láttam a földet kívülről, mintha a holdon állnék például. Gyönyörű szép, szóval nem is gondolják. Most már ugye a műhold felvételeknek hála láthatja bárki a bolygónkat, akármilyen távolságból, akár a holdról vagy a Mars felől, tök mindegy, rengeteg ilyen fotó fent van, de tényleg eszméletlen szép. Egy olyan különleges kék, hogy meg is lepődtem, és ott álltam néhány ilyen kis szürke ufonautával a holdon, és így néztük, és mondtam, hogy ez valami káprátos, ezt tesszük mi tönkre. Úgyhogy nem semmi. Hát, aki tehetne, érte, vagy ellene, az nem tesz sajnos, mert ő sem tud. Össze-vissza mindenfélét olvastam a magánéletedről a bulvárban, végül is mi az igazság. Hát ez egy nagyon fájó pont, kedves közönség, kedves nézők, de szerintem nem csak nekem, hanem valamennyi művésznek is, akit bármilyen szinten meghurcolnak vagy megaláznak bizonyos vélt vagy valós, de nem úgy megtörtént okokból kifolyólag. Eleve azt tartom nagyon gusztustalannak, hogyha kiemelnek egy mondatot, vagy akár 3-4 szót
egy hosszabb gondolatból, mert így az esetek 98%-ában már nem azt jelenti, amit az eredeti gondolatban jelentett. Egy. Kettő. Ha én mondok egy mondatot, és utána felnevetek, akkor azt valószínűleg viccnek szállom. Nyilván nem. Tehát ezt komolyan kiemelni és kiírni egy cikk címéül aljasság, véleményem szerint. Úgyhogy innentől kezdve, hát meg kell, hogy mondjam, önökkel együtt és azokkal együtt, akik engem szeretnek, netán ismernek személyesen, én is elcsodálkoztam, hogy az utóbbi időben abból az egyetlen egy cikkből, ami a születésnapomon megjelent, és tényleg egy nagyon profi újságírónő, Kun Zsuzsa tollából a Veszben megjelent, hogy micsoda mennyi következtetést meg maraságot voltak le először is, másodszor is, ugye sokszor visszaidéztek régi nyilatkozataimból részleteket, amik egyrészt temálják meg a valóságot is, már akkor sem nagyon stimmeltek. Olvastam svájci frankos hitel miatti házeladást, meg én nem is tudom, hogy mik voltak már egy hirtelen felidézve, tényleg az ember annyira felidegesedik, mert tudja jó, hogy a önmaga által kialakított, kemény, 40 éves munkával kialakított képről van itt szó, image-ről, amit ezek az emberek, nem tudom, hát ezt tényleg egyes estekbe, idézőjelbe is tenném, képesek ilyenekkel lerombolni, amire nem értjük, hogy miért van szükség. Ez tényleg kattintásról szól? Igen, igen, kedves nézőink, ezek kattintásokról szólnak. Tehát gyakorlatilag az, hogyha én megemlítem az első feleségem annak idején, mit sikerült véghezünk és mit nem, és erre nosztalgiával gondolok, hogy most az nem sikerült, éppen nem jött össze a jelenlegi párommal, az szerintem, hát hogy mondjam, nem egy hírérték. Mindenki igyekszik védeni a családját, ez természetes, minden férfi embernek kutya kötelessége kiállnia a szeretteiért, úgyhogy én is ezt teszem, éppen ezért arra gondoltam, hogy mindenfajta nyilatkozatot ezzel befejezek. Tehát gyakorlatilag úgy fog kinézni ez a dolog, hogy hát egy május 15 körülbelül mondjuk az lesz a határidő, amikorra ezt a dolgot én rendbe teszem. Utána néztem egyébként, hogy milyen jogi lehetőségei vannak a művésznek, hogyha megalázzák nyilvánosan, vagy pedig olyat idéznek tőle, ami ugye abban a formában úgy nem azonos azzal, ami eredetileg a valóság tartalma volt. Úgyhogy igen, hát végül is lehet perelni, stb., de azt ajánlotta ez a nagyon profi média ügyvéd, hogy ne hazugságot pereljem, mert annak semmi értelme, magam is megtapasztaltam, volt már 90-es években ilyen perem, és tényleg nem történt semmi, csak két hónappal később az adott újság hátuljel ekkorában megjelent, hogy elnézést kérünk a Maksa családtól, szóval ez nem, hanem a főszerkesztő személyesen. Tehát innentől kezdve, hogy bármi olyan dolog, ami a családommal kapcsolatos, és az engedélyem nélkül lát napvilágot, természetesen azonnal megtorlásra számíthat, jogi úton, úgy, ahogy ennek a törvényi rendjében, úgy, ahogy ennek a törvényi rendje szabályozzanak magyarul. Tehát az illetőt fogom személyesen perelni, jó hírmegsértés, becsületsértés, vagy hát nyilvánvalóan arról, amilyen fokozatról éppen abban az újságban beszélhetünk, úgyhogy nem szeretném, hogy ebből bármilyen probléma lenne, és csodálkozom is, hogy miért pont én. Tehát miért vagyok én ennyire érdekes magánéletileg, akkor az ember benne van egy kapcsolat, x éve, így, úgy, amúgy, de hál' Istennek. Működik, meg a kedves rokonait, szereti, látogatja, édesapjához bemegy, nyilvánvalóan. Hát szóval időként megdöbbenek, főleg a kommenteken. Hát ez, én nem tudom, hogy ilyen gonosz ország lettünk, vagy csak egy réteg ilyen, vagy mindenki mondja, hogy ne törődj vele. Hát nem, hát bántja az ember természetesen, mert úgy érzem, hogy egyrészt én nem írom senkinek a képe alá oda, hogy mit tudom én, menjen már a francba meg, hogy a munkáját hagyja abban, mert egy rakás szar. Nem állok oda senki elé, például olyan műfajok képviselő elé sem, akik esetleg nekem nem tetszenek, mármint például nem az illető nem tetszik, hanem amit képvisel a műfaj. Például én nem szeretem a rappet. Én nem állok oda XY rapper elé azzal, hogy hát szar vagy meg anyádból. Mert ilyen is van, úgyhogy nekem ez furcsa, szokatlan, nem kívánok ezzel továbbiakban foglalkozni. Szeretném, hogyha a munkám alapján ítélnének meg továbbiakban is, és akkor, hogyha valóban úgy érzi a közönség, hogy ez a humor már nem kell, önmagamtól is el fogom tolni a biciklit.
Hát további kellemes napokat kívánok, remélem sok mosolyra adhatok okot. Én is találkozunk a falunapokon, nyáron járjuk az országot továbbra is, kis zenekarommal és szólóban is, úgyhogy remélem összejön, és élőben is meggyőződhetnek arról, hogy egy egyszerű, őszinte embert látnak a színpadon, aki 40 éve imádja, amit csinál a közönségével együtt. Köszönöm, hogy megnéztek, meghallgattak. Yeah.